Sziasztok, ez itt a TTF Gaming, én Plex vagyok, és itt van Bengout is. Sziasztok, én Bengát vagyok. Aki látta már azt a videónkat, amiben bejelentjük azt, hogy csinálunk egy challenge-et, abban nem tudtunk elköszönni sajnos. De ez így lett, jó? És a challenge-eket nem tudjuk feltölteni, nem tudjuk, miért majd szerintünk újra csináljuk. Yeah. És lesz nem sokára egy Counter-Strike short, ilyen nem is gameplay, hanem így csak így játszunk vele. Random gameplay. Ja, Ja, és igen. én inkább a fahéjasat csinálom, meg jó nagy kanállal minden, csak a videó kedvéért. Lehet De én jó is egyébként. megcsinálom a fahéjasat. Ha csináljunk mind a ketten fahéjasat, és fel is vesszük ma, vagy Jó, holnap. Ilyen kezdési challenge. jó, jó. És én fogok csinálni egy gameplayt a Mafia 2-ről. Nem mostani játék, de hát egy gameplayt megér. Szerintem, hogyha nekem lesznek normálisan így cuccaim már, akkor én next time kezdek egy sorozatot. Úgy érzem, hogy az lesz. Ja. Hát akkor Szóval, szerintem ez a videó ennyi lett volna. sziasztok! Sziasztok!